Aszály nehezítette meg idén az olajos magvakat termelő gazdák életét. Marlavis Norbert 20 hektáron vetőmagnak való és 50 hektáron úgynevezett árunapraforgót aratott. Utóbbit jobban megviselte a csapadék hiány. A nyugati határszélen, ahol még elég jól voltak esők, lehet látni, hogy ilyen típusú napraforgó tányérokkal lehetett találkozni, ami egy kimondottan jó évet prognosztizál, teljes berakódás, a közepe is minden be van rakodva, az össz, ott vannak bent a kaszatok, amiben benn van a szemtermés. Gyakorlatilag ezt lehet látni, hogy ez egy gyönyörű tányér, és ebből van ugye szép nagy és sok. Ugyanakkor, ahogy haladunk el kelet felé, Szombathelyen túl már csak szinte a fele. Ezt a táblát a Táplán Szentkereszti Gabona kutatóállomásnál találtuk, itt még lábon áll a napraforgó. Többségében szép nagy tányérokat látni. A napraforgó aratásával már csak nem végeztek Vas megyében. Az időjárási körülmények miatt nem csak hazánkban, hanem világszerte magas az olajos magvak felvásárlási ára, óriási a kereslet minden földrészen. Jelenleg 200 ezer forint felett mozog a napraforgó tonnánkénti felvásárlási ára, és tovább emelkedik. Csak hogy drágult a műtrágya és az üzemanyag is. A gázolajára is ugye látjuk, utakon átlépte az 500 forintot már literenként, valószínű az is jóval magasabban fog megállni, de gyakorlatilag hiába van most egy emelkedő tendencia, az inputanyagok emelkedése a gazdaságosságot elképzelhető, hogy még rosszabbul befolyásolja, mint az eddigi éveken. Az utóbbi hónapokban már jelentősen megemelkedett az étolaj ára, de további drágulásra kell számítani.